Sziasztok! Egy kis hangulatos vízre jöttem el, nem azért, hogy horgásszak, hanem egyrészt kint legyek vízparton, másrészt pedig mutassak nektek egy új praktikát itt a szabadba, ha így tetszik. Egy tiszta vízű kis folyócskában vagyok, aminek annyi a jelentősége, hogy ugye kevesebb az ilyen tisztán vízünk, de vannak esetek, mikor akár a Duna, a Tisza, a Balaton sorolhatnám még, sokkal tisztábbak, mint a megszokott. És ilyenkor előjön egy plastik csali használathoz köthető problémakör, és nem problémakör, hanem egy olyan dolog, amit könnyedén megoldhatunk. Na nézzük, hogy miről is van szó. Ugye? Itt a kis táskám. Meg vagyok készülve szépen. Kirakom a dolgaimat szépen. Íme. Még ott bele nem esett. Hol is vagyunk. Hát nem arról lesz szó, hogy most én iszogatok kólát, meg a kólát reklámozom. El is fordítom a márkát, csak a kóla legyen, mert az a lényeges, hanem van itt ez a jigfej, ami egy új csomagolás, és hát ez nagyon-nagyon fényes. Ha megnézzük, tehát nem tudom itt ez a kamera mennyire adja vissza, de ez egy csili-vili, vacsi új, ez lesz a legújabb LNK Legend jigfej, és hát ez a jigfej riasztólag hathat a fej része a halakra. Van, mikor ez jó, ez a plusz csillanás a plasztik előtt, de van, hogy zavarólag hat. Mit szeretnénk elérni mondjuk? Hát igazán bizonyára sokatoknak megvan az a kép, amikor a már régi dobozból előveszitek a jigfejeket, és hát körülbelül valami hasonló, nem pontosan ugyanilyen, de egy hasonló árnyalatú, tehát egy ilyen úgymond oxidálódott felület jön létre, ugyanis hát hiába nem oxidálódik az ólom, az alumínium és egyes dolgok, mint például a réz is, de ha megfigyeljük például az alumíniumot, akkor az besötétedik. Ugyanígy van az ólomnál is, tehát egy ólomoxid réteg keletkezik rajta, mondjuk egy vasfelületen ez látványosabb, meg átalakul revévé, de ezt az oxidálódást felgyorsíthatjuk, és létrehozhatjuk természetes módon ezt az oxid felületet. Na, hogy is lehet ezt előidéznünk? Hát nincs más hátra, mint hogy megfogjuk, csak bele ne pottyantsam itt a vízbe közbe. Megfogjuk a jigfejünket, és hát mondjuk nem így megyünk a vízpartra, mint most én itt kijöttem egy kis pohárral, illetve üvegpohárral, de ezt a látvány kedvéért raktam így, hogy nagyjából látszódjon, hogy mit is szeretnék mutatni. Tehát látszik, hogy ezt szépen felakasztottam a szélére. Azért van így jelentősége, és nem a pohár aljába rakom, hogy a horog hegye ne érjen a kólába magyarán. Ugyanis sokan tudjátok, hanem akkor most meg tudjátok, hogy ez a bármilyen kóla című történet, ez nagyon agresszív, és hát ez felgyorsítja a folyamatokat. Egyébként az oxidálódást sós vízbe szokták, sós permetbe leginkább, tehát érje a levegő is, illetve egy sós permetbe lehet felgyorsítani, de most nincs sós permetünk, így ezt fogjuk segítségül hívni. Hát most annyira nem tudom felgyorsítani a videót, hogy ez véghez is menjen. A lényeg látszik szerintem. Ez egyébként ugyanez volt, tehát ugyanilyen fényes új jigfej volt ez. Ugyanígy bele lett rakva, és ez egy durván 20-24 órát
állt így ebbe a, nem ebbe egy másik kólába, ahogy tetszik, és annyi idő alatt kifejtette ezt a hatást. A lényeg, hogy a lehetőség szerint azért jó így belelógatni, mert akkor csak a ólomfej fog oxidálódni. Tehát látjuk, hogy addig töltöttem, ez nagyon fontos, belelógatjuk, igaz, ehhez egyforma jigfejeket lehet csak egyszer elkészíteni, de ezt utána is fel tudjuk használni. Egy 20-24 óra alatt elérjük ezt az állapotot, és lehet, hogy nagyon-nagyon sokkal több kapást bizonyos esetekben. Ne készítsük el minden jigfejünket ugyanígy, hagyjunk fényesen is, tehát mint ez is, legyen vegyesen, egy idő múlva úgyis, ha nem szakítjuk be úgymond az ólomfejet, akkor oxidálódik, és hát akkor ólomoxid felület segítségünkre lesz, de ezt mondom, felgyorsíthatjuk ezt a dolgot, és akkor klassz ilyen felületünk van. Ha akarunk, akkor fényessel horgászunk, ha akarunk, meg úgymond mattal. Ennyi lett volna a mai kis szösszenet. Köszönöm szépen, hogy ismét velem tartottál, megnézted a videómat, ha tetszett, kérlek iratkozz fel csatornámra, vagy nézd meg más régebbi videómat is. Ne feledd, találkozzunk jövő héten, szerdán 20:30-kor is. Sziasztok!